Tudjátok, hogy szeretem a kihívásokat, nem ijedek meg a nehezen meghorgászható horgászhelyektől, a zord, olykor szélsőséges időjárástól, és imádok nagy és erős halakra horgászni. Nos, a most kiválasztott nemesnádudvari tőzeges tórendszer pont ilyen, ami nekem való. A megszokottól eltérő módon először a felszerelés bemutatásával kezdeném, hogy képbe kerüljetek, mire lehet itt számítani. Féderhorgászatra készülök, de ehhez a legerősebb féderbotjaimat és a legnagyobb ósóimat kellett magammal hozni. Érdekességképpen jegyzem meg, hogy a helyi szabályzat szerint 0,35 mm-től vékonyabb főzsinór például nem használható. Miután a tógazda leellenőrizte a felszerelés megfelelő erejét, csak utána kezdtem meg a horgászatot. Látszólag ágyúval lövök verébre, és ez a bivajerős felszerelés csak addig tűnik eltúlzottnak, amíg össze nem akadok a tó egyik öreg lakójával, amely mindenáron be akar menekülni valamelyik parci lakadóba. Na akkor derül ki, hogy mire képes ez a felszerelés. De milyen halak élnek itt, amelyek indokoltá teszik ezt az erős felszerelést? Vad és erős pontyok, amúrok és kapitális méretű tokhalak. Ezek kifogását ráadásul nehezíti a tőzegbányászat után visszamaradt, tagolt, egyenetlen és akadós mederfenék, illetve a tavakat szegélyező sok-sok akadó. Sok évvel ezelőtt jó néhány alkalommal horgáztam itt ezen a vizen, de az akkori felszerelésemmel, módszereimmel egyszerűen 5 kg-nál nagyobb halat nem tudtam a tóból kifogni, a fölötte lévők rendre megtréfáltak. Valamikor az ember úgy érzi, hogy ez a víz egyszerűen nem nekivaló, és ezt el kell engedni. Így voltam ezzel én is, de most, amikor visszatértem, már sokkal jobban felkészülten tettem mindezt, és milyen jól tettem, mert ha már több halat nem is fognék, akkor is nyugodtan mondhatom, hogy olyan élményekkel gazdagodtam, amelyekért már megérte eljönni. Tegnap délelőtt érkeztem, és a pálya feltérképezésével kezdtem. Ez azt jelenti, hogy kereső horgászattal próbáltam meg a halakat megtalálni. Dobtam a mederbe, dobtam közel, dobtam távol, dobtam ki a part szélébe, tehát minden létező helyet próbáltam meg szisztematikusan végighorgászni, hogy megtaláljam a halakat. Kellemes meglepetésként ért, hogy viszonylag gyorsan tudtam kapásokat elérni a hagyományos kisméretű csalikkal, de ezek a kifogott halak rendre tenyeres vagy attól nagyobb keszegek, kárászok voltak. De egyértelmű, nem ezekért jöttem. Meglepő számomra, hogy annak ellenére, hogy február van, hideg a víz, hogy ennyire aktívak már a fehér halak is. Ahhoz, hogy kiszelektálhassam őket, egyre nagyobb és nagyobb csalikat tettem föl, és végre megérkezett az első pontyom. Jaj, de bátortalan vagy, remélem nem keszeg lesz. Itt van az első hal. Hú, hallod, és nem is ígérkezik rossznak. Hallott, teljesen kijött ide a szélébe, át kellett jönnöm, mert különben már benne az akadóba. Itt van a ponty. Megvan az első nemesnádudvari pontyom. Nem is rossz szám ez. Brutál liver. Peredből ennyi maradt. Szépen leoldódott, és tetszett a pontynak. Ezt nézzétek, milyen gyönyörűség. Látszik, hogy tiszta vízben él, szép, sötét színű a hal. Soha rosszabb kezdést. A ponty fárasztása közben bizonyára hallatszódott, hogy a háttérben szinte az erdő majd ránk borult, irgalmatlan erővel fújt a szél, és óriási szerencsénk volt, hogy a horgászatot tulajdonképpen azt tette lehetővé, hogy ez az erdősáv
a szélnek a jelentős részét megfogta. Illetve felállítottam ezt a kis félsátrat szélfogóként, hogy a komfortérzetemet javítsa. A horgászatok során különös hangsúllyal bír mindig a csali, de meggyőződésem, hogy a felmelegedő vízi horgászatoknál ez még hangsúlyosabb. Nézzük is meg jelen pillanatban, hogy milyen csalikat használok, melyek lesznek itt talán a legjobbak. Én alapvetően a finomféder horgászat híve vagyok, és biztosra vettem, hogy ebben a hideg vízben, februárban úgy tudok komoly mennyiségű és szép halakat fogni, hogyha a végletekig lefinomítom mind a csalit, mind a horgot, mind a végszeléket. Mind ahogy korábban már említettem, ez abszolút nem jött be. Egyik keszeget a másik után fogtam, és nem rájuk pályáztam. Az első, korábban bemutatott gyönyörű szép pontyomat a fluo oldódra lebegő pelet a brutális máj ízesítésű változatának köszönhettem, és hogy meghökkentő, hogy ebből is nem a kisebb, hanem a nagyobb 16 mm-es pelettel tudtam őt megfogni. Baromira főlelkesültem az első hal kifogása után, és biztosra vettem, hogy megvan a tuti csali. Hát sajnos nem. A megoldódott, majd később újra cserélt csalikkal is egymás után fogtam a keszegeket, kárászokat. Mit kell ilyenkor csinálni? Tovább durvítani. Amit a kezemben tartok, egy 20 mm-es halibut pelet, és a végén egy triplex pop-up boilival kikönnyítve. Na, ez egy igazán termetes falat. Úgy gondoltam, hogy nincs veszíteni valóm, és lássuk, mit ad ez a brutális nagy csali ebben a hideg vízben. Na, ami ezután jött, az engem is meglepett. Jaj, hol lesz ennek a vége? Állj már meg! Ez brutális. Azt csinál a hal, amit akar. Az előbb megkerülte ezt a nagy vízben lévő bokorsort. Még azon is folyamatosan izgulni kell, hogy nehogy beletekerje magát a szakadóba. Nem véletlen kemény és nehéz terep ez. Nagy halakkal, igazi nagy halakkal. Te jóságos ég, itt van már. Aj, megint a bokrot célozta meg. Fú, ott volt a bokor szélébe, ott forgolódott. De minden oda akar visszamenni. Ja, itt van már a stég előtte, jóságos ég, mekkora vagy. Fú, mint egy tengeralattjáró. Ezt nézd! Big River karikába. Hát ez hihetetlen. Ebben a hideg vízben is ilyen küzdelemmel, ilyen hihetetlen erővel bír ez a hal. Tógazda segítségét kérem a szákolásban, mert a hal biztonságos partra kerülése érdekében ez a legjobb. Feri, gyere, légy szíves! Szerintem most már meg tudjuk szákolni. Az óriás ponymerítő is kicsinek bizonyul. Köszönöm szépen, Feri! Ez emberes darab! Emberes darab, gyerekek! Azt a szentségét! Ez nagyon durva, hallod.
A 1,20 m punybölcső teljes egészben kitölti, sőt, még ki is lóg belőle. Mekkora. Próbálj meg megemelni, megmutatni a kamerának. Segíts, légy szíves, fogd meg a farkát. Azt a mindenségit. Hallod, mekkora? Te jóságos ég. Fú, milyen súlya van. Igazi monstrum. Azt nézd. Fú, de szép vagy. Gyönyörű télitok, gyönyörű. Fú. A tegnapi nap folyamán nem csak a csalikkal, a távolságokkal, hanem a végszelékekkel is sokat kísérleteztem, hogy melyik lehet itt a leghatékonyabb. Természetesen először metódfédelkosarakkal indítottam a horgászatot, de itt ez nem működik. Valószínűleg ennek az oka az, hogy nem lehet vele kellő mennyiséget bejuttatni, és mire odaérkezik, vagy odaérkezne egy termetesebb hal, annak már ott nincs semmi. Így kerültek képbe azok a kosarak, amelyekkel nagyobb mennyiségű ejtetőanyagot lehet bejuttatni, ez pedig nem más, mint a Pellet Feeder Complete kosár. Ez egy összfér végszerelék, mert egy PB ólomelhagyós végszerelékre van ráakasztva. Egyébként ez egy nagyon hasznos és jó végszerelék, mert ha a hal végképp belekeveredne az akadóba, akkor az ólom vagy az etetőkosár, mint ahogy látható, le tud róla akadni. Ha véletlenül elszakadna, akkor nem húzza magával a kosarat, nem fog megakadni, és túl fogja élni ezt az incidenst a halunk. Azért mondtam, hogy összvér ez a végszerelék, mert valójában nem ez a kosár illik ehhez, de hát a tegnapi nap folyamán nem állt rendelkezésemre másik. Ezt most szépen le is cserélem, és a helyébe felteszek egy 70 g-os Rakett Feeder kosarat. Na, így ez a végszerelék már komplett. A másik végszerelék az egy Pellet Feeder Complete kosárral kombinált, de ez már szépen szabályosan összeállított végszerelék. Annyit változtattam rajta, hogy az eredeti gyári forgót kivettem, és a helyébe egy Guru Speedbead gyorskapcsolót tettem. Ennek a mérete egyébként pont akkora, hogy ebbe a gumihüvelybe szépen beleszorul, ezáltal a szerelék félfixé tehető, amely segíti a biztosabb akadást. Az első nap, amely durván 6 óra horgászatból állt, ezzel a két szép hallal zárult, amely nem rossz így télvíz idején, de ismerve a tóban rejlő lehetőségeket, én még többre vágyom. Ezért persze mindent meg is teszek, de joggal merülhet fel a kérdés, hogy mi hozhat változást, hogyan lehet a halfogás ütemét felpörgetni. A tógazdával beszélgettem erről, és egy számomra, már itt télvíz idején, számomra megdöbbentő ötlettel és javaslattal állt elő, amely nem más, mint hogy be kell etetni. De hát még egyszer, sokadjára említem, február van. A víz hőmérséklete még ennek a tőzeges talajnak köszönhetően sem lehet több 6 Celsius foknál, akkor mi szükség lenne ilyenkor az etetésre? Én mindig azt tapasztaltam a hidegvízi horgászatok során, hogy nagyon kevés koncentrált kajára van szükség, hogyha esetlegesen ilyenkor nagyobb mennyiségű etetőanyagot juttatunk be, azzal mindig csak azt értem el, hogy azt a kevés táplálkozásra bírható halat is jól lakadtam, és egyetlen egy kapás nélkül megúsztam. Amikor létjogosultságot nyer egy koncentráltabb etetés, ez a tógazdasági tapasztalatokból jól lemérhető, az amikor a víz hőmérséklete 15 Celsius fok fölé emelkedik, ekkortól tudja a ponty egyébként leemészteni és hasznosítani a táplálékot. Nekem viszont most nem ők az első számú célhalaim, hanem a tokhalak, amelyek egész télen táplálkoznak. Megfogadva a tógazda tanácsait, leraktam egy bóját, a parttól kb. 70 méterre, és azt halibut pellettel megetettem. Itt a bójám, ennek a környékét szólom meg. 1, 2, 3, 4 marék. Ennyi. Megvallom őszintén, kicsit kétkedve fogadom ennek ebben az időszakban a sikerességét, de kipróbálom, aztán majd kiderül. Így az egyik botommal az etetést fogom meghorgászni, míg a másikat továbbra is keresőhorgászatot végzek, aztán hamarosan meglátjuk, hogy melyik ad több halat. Horgon az újabb tok, ami megdöbbentő, hogy a megakasztása után hasonlóképpen, mint Kanadában, minden egyes megakasztott hal kiugrott és megmutatta magát. Itt is megmutatta magát egyből. Szerintem csak most vette észre, hogy meg van akasztva. Mert eddig csak komótosan úszkált, nem is tudatosult benne, hogy horogra került.
a víz nem lehet több 5-6 Celsius foknál, de mégis olyan erős a hal, hogy ezt a brutál erős felszerelést tulajdonképpen úgy húzza, hogy ő akarja. Na most, amit eddig sikerült feltekernem az orsó dobjára, azt most mind visszahúzza. Lesz neked Vigiver, legerősebb féderbotom, olyan, mint egy kis vékony pálcika. Pedig húzom rendesen. Érzem, hogy a nyelés görbe a botnak. Azt a mindenit! Állj már meg! Nem. Ilyen nincs. Tógazdámnak rendkívül jó érzéke van, hogy mindig akkor látogat meg minket, amikor tokot fárasztok. De figyelj, csak jöhetnél gyakrabban is felé. Így fog történni. Oké. Okay. Így legalább újfent tudsz nekem segíteni a hal szálkolásában. Komolyan össze kell szedni mind erőmet, hogy megbírjam emelni. Most már egyre rövidebb távokat tesz. Belefér. Jaj, megvan. Nem van? Aha. Na, oj. Köszönöm szépen. Jó. Szép. Jaj, de. Hú. Feri, te is gratuláltál nekem a kifogásához, én pedig szívből gratulálok nektek a gyönyörű hal állományhoz. Köszönjük szépen. Fantasztikus élmény ilyen alakra horgászni. Nézzük meg ezt a csodálatos szép halat. Újfent kell a segítséget, hogy biztonságosan megbírjam tartani és emelni. Puh, hallod? Gyönyörű pillanat. Igazi torpedó. Igen. Hatalmas farokhuszonja. Volt már szó arról, hogy kísérleteztem a különböző végszelékekkel, a különféle csalikkal, viszont volt egy dolog, ami standard módon működött tegnapi nap folyamán és a mai napon is. Ez pedig nem más, mint az a csalogatóanyag, amelyet a kosárba töltöttem. Ennek az alkotóelemeit fogom megmutatni elsőként, majd azt, hogy hogyan keverem be. 4 alkotóelemből áll: brutál liver etetőanyag, pelletpak fekete tinta ízesítéssel és brutál liver mikrometód feed pellet. A száraz anyagok összekeverése után pedig hozzákerül egy flakon spéciadditív fűszeres vörösmáj kivonat.
Nagyon érdekes ez a brutál liveretető anyag. Amikor megalkottuk, akkor egyértelműen egy melegvízi nyári keveréknek szántuk, míg ezzel szemben a tapasztalatok egyértelműen azt mutatják, hogy egész évben tökéletes módon adja a halat. Sikerült megalkotni egy olyan tartalmas keveréket, amely főleg az ilyen jellegű nagyhalas, bojlis tavakon hihetetlen módon vonzza a halakat. Baromi jó szelektáló hatása van, imádják a nagypontyok és a tokok is. Persze ennek a beltartalmi értékét tovább lehet növelni. Ez nem más, mint a pelletpak, fekete tintahal ízesítésben. Ez egy proteinbomba, több különböző pellet keveréke. Ha magába használjuk, akkor van hozzá pelletragasztópor, és egy tömény aroma is. Ebben van több különböző méretű halibut pellet és gyors oldódású kárp pellet. Elsőként hozzáöntöm a dobozban található sűrű aromakoncentrátumot. Minden cseppje kincs, ezért vízzel föloldom, az üvegtartalmát kimosom. Baromi erős, nagyon intenzív illata van. Itt az újabb tartalmas összetevő. Brutál liver mikrometód feed pellet. Ez különféle mikropeletek és fluomorzsa mesteri keveréke. És itt van a fűszeres vörösmáj spéciadditív kivonat, amely csípős paprika és folyékony máj kivonat keveréke. Nem sajnálom tőle, az egész üveggel ráöntöm. Ettől lesznek olyan különleges íze, aromája, amelyet nem bírnak kihagyni a halak. Hideg vízben minden túlzás nélkül állíthatom, hogy egy igazi nagyhalmágnes. Minimum fél liter vizet kell hozzátennem még, ahhoz, hogy a pelletszemek meg tudják magukat szívni, felpújjanak, megdagadjanak és jól tapadjanak, ahhoz, hogy a kosárba lehessen tölteni. Amikor ilyen kellemesen lucskos a teteje, nem kell megijedni, akkor pont jó, le kell döngölni, és egy 4 óra 20 perc múlva felszívja magába az összes vizet, és pont tökéletes lesz. Íme a kész, bekevert, májas, fűszeres csalogatóanyag. Egyetlen egy dolgot sajnálok, hogy a kamerán keresztül még nem tudjuk átadni ezt a rendkívül kellemes, intenzív, fűszeres, májas aromát. Ezt mindenképpen próbáljátok ki. Itt a következő. Hihetetlen. Durván irányt váltott. Azt hittem pedig, hogy sikerül már ide húzni a stégelés. Előbb partra segíthetem, mint az eddigieket. Aha, ezt csak én gondoltam így. Elképesztő, milyen erő van minden halban. Hogy védekezhetnek ezek mondjuk 20 Celsius fok feletti vízhőmérsékletnél?
Megszákolni még csak sikerült egyedül, most éppen a tógazda nem tartózkodott erre, de ezt elvinni ponybölcsőig egyedül, szerintem az képtelenség. Karesz, légy szíves, segíts már nekem, meg kellek. Ó, hallod. Rakettkosárral kombinált hosszabbik előkés végszeléke jött, hogy ez most véletlen, vagy van jelentősége. Csali széttört, maradványai már oda vannak, az akadás viszont itt is nagyon tökéletes. Most Karesz segítségét kértem meg ahhoz, hogy meg tudjam nektek mutatni ezt az újabb óriást. De ezen már tényleg mosolygok, hát februárban, ilyen horgászatban talán még soha nem volt részem. De milyen súlya van, Karesz? Nagyon nehéz. Pedig te csak a felét fogod. Lehet, hogy csak a nehezebbik felét. Szerintem ez a nehezebbik része, a feje. Megjött közben a tógazdánk is. Igen. Adunk neki egy húsvét előtt egy kis vizet. Megtiszteljük a halat egy kicsit. Nagyon hideg ez a víz. Ez kell a halaskának, ezt szereti. Engedjük is vissza. Köszönöm szépen az élményt. Ez a tórendszer egyébként egy igazi vadvízi rengeteg. Messze van a lakott területtől, messze van mindentől, de pont ezért mégis rendkívül csendes és nyugodt. Most persze, ha körbenézünk, minden kopár, hiszen tél van, de nem nehéz elképzelni, hogy amikor a mögöttem látható tölgyfaerdő kizöldül, valamint a tóparton található nádas feléled, itt harapni lehet a zöldet. Egyszerűen csodálatos, minden nagyon szép. 5 tóból áll a tórendszer, és azokat a mögöttem látható csatorna köti össze. A halak tulajdonképpen szabadon tudnak ezen a csatornán keresztül közlekedni, és a számukra legszimpatikusabb tóegységet kiválasztani. A dolog további érdekessége, hogy ezen az zegzugos tórendszeren mindösszesen 8 horgászhely van. Így garantáltan nem zavarják egymást a horgászok, kedvük szerint horgászhatnak. Annak ellenére, hogy mindentől távol van, mégis nagyon komfortos. Minden horgászhely mögött egy faház van, egy kiépített stég és egy csónak. Természetesen minden faház árammal van ellátva, illetve azok, akik több napra érkeznek, tusol is a rendelkezésükre áll. Apropó több nap, úgy gondolom, hogy ez egy olyan vízrendszer, ahova minimum 2-3 napra, vagy akár még több napra érdemes ellátogatni, hiszen akkor lehet a tóban élő, igazán kapitális, nagyméretű halakat előbb vagy utóbb horogra keríteni. Február 6-át ír a naptár, 2 napot szántam erre a horgászatra, és amit eddig fogtam, én maximálisan elégedett vagyok vele. Lassan összepakolok és elindulok haza, mert talán még van egy óra hosszám és besütítelik. Ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornánkra. Éreztem, hogy még lesz egy hal. Hát ez szerintem nem tok, ez point lesz. Mindent lebontottam már, tulajdonképpen csak a 2 botot kellett volna elrakni. Nem is olyan könnyen adja magát. A tokoknak szánt csemege megtetszett ennek a szép pontnak is. Valószínűleg túl sok tok már nem maradhatott az eretésen, hogyha ez a ponty is oda tudott férni az eretéshez. Ponttyal kezdtem tegnap, és ponttyal fejezem be a mai napot is. Csodálatos volt ez a 2 nap. Be kell lássam, a tógazdának volt igaza. Ezen a tavon, ebben az időszakban is működik az eretés. Ugyanis mind a 3 halamat, a 2 szép tokot és ezt a pontyot mind-mind az eretésen fogtam. Lám minden nap tanul és tapasztal az ember. Ezért jó a horgászat.